Szia, köszöntelek a friss videóban. Szeretném összegezni a múlt hetünket, ahol összesen 18 mérkőzésünk volt, és ezzel a 18 mérkőzéssel 11,15 egység profitot sikerült termelnünk. Úgy gondolom, ez is egy kiemelkedően jó hétnek számított. Egy átlagos 5000 forintos fogadónak ez 55.750 forint tiszta profitot, tiszta nyereséget termelt. Ezt a hetet is sikerült jól indítanunk, hétfő ment le ugye eddig, 2 mérkőzésünk volt, a románok azok hozták a kötelező 1-1-es döntetlent, úgyhogy a 3,1-es szorzó volt rájuk, ugye 2 mérkőzésünk volt, tehát 2 egységet raktunk fel, a 3,1-es jött, tehát magyarul 2 egységünk ment, 3,1-ünk jött, tehát 1,1-es profittal startoltuk a hetet, és annyit elárulok, hogy a mai napra van 4 mérkőzés, úgyhogy ha nem vagy rajta az átlevelező listán, még nem késtél el semmiről, minden 4 mérkőzés este lesz. Sok kérdést kapok a statisztikával kapcsolatban, pedig a korábbi videónkban már bemutattam, ugye, hogy külső oldalakon is van vezetve a statisztika, tehát bele se tudok utólagosan nyúlni, az van, amit éppen ott feltöltök, amit megkaptok a levélben is. Úgyhogy 2 dolgot szeretnék nektek még a mai videóban bemutatni. Az egyik a tipstrr.com-nál vezetett statisztika, ezt ugye novembertől vezetem, úgyhogy itt láthatjátok is, hogy a mai napra, amit mondtam, 4 mérkőzés fel van töltve. 1, 2, 3, 4. És ahogy látjátok, mondtam ugye a románt a tegnapi napon, itt ugye magasabb szorzót ír 3,14-esen, tehát jött ugye, és akkor itt láthatjátok szépen visszamenőleg a statisztikákat, itt bent van vesztes, nyertes, minden, tehát nincsen semmiféle kozmetika a statisztikában benne, itt minden megtalálható, amiket megkaptak a zárt levelezési listára feliratkozott felhasználók. Összességében, tehát úgy gondolom, hogy ez választod arra a kérdésre, hogy valós-e a statisztika, vagy nem valós a statisztika. Itt nézzünk egy gyors áttekintés, hetente átlagosan 18 mérkőzés van, átlagos szorzó 3,38, átlagos találati arány 39%, átlagos ROI, tehát a befektetett, tehát az összes feltett tétre vonatkozó profit, az 39,9%, ami azt jelenti, hogy heti átlag 7 egység profitunk van. Ugye itt a 71,8-at osztani kell 10-zel, mert itt minden egyes tippet 10 fonttal rakok fel, tehát magyarul ezt elosztjuk 10-zel, ugye 7,18 egység átlagos profiton van. Hát úgy gondolom, hogy erről úgy nagyjából nem sokat kell mondani pluszban, és akkor amit még szeretnék nektek megmutatni, az átlevelezési listára kiküldtem tegnap egy kérést, hogy akik úgy gondolják, hogy rászánják az időt, azok egy kis gyors felmérést mutassanak nekem. 12 válasz jött eddig összesen. Nézzük, milyen nem sok kérdést tettem fel, úgyhogy ha van egy kis időtök, akkor gyorsan átfutunk rajta. Egyes kérdés az volt, hogy mennyire vagy elégedett az eddigi eredményekkel, amióta tag vagy a zárt levelező listán. Itt a legnagyobb ugye a maximálisan, 11 válasz érkezett, illetve van egy átlagos válasz. Ő átlagosan van megelégedve. Próbálom javítani folyamatosan a szolgáltatás színvonalát. Időben kiküldöm a mérkőzéseket. Úgy gondolom, az eredmények azok jönnek magukért. Hát én ennél többet úgy gondolom jelen állás szerint nem tudok tenni a dologért, és úgy gondolom, hogy ha ezt, amit most hozom a továbbiakban, és akkor mindenki boldog lesz. Tehát 91,7% maximálisan elégedett az eredményekkel. Következő kérdés, pluszban vagy mínuszban vagy a döntetlenes tippekkel, amit naponta kapsz e-mailben? Egy mérkőzés egyenlő egy tétegység, tétemelés nincs. Hát itt úgy gondolom, hogy a 100% pluszban. Úgyhogy akkor ezt a kérdést ki is veséztük. Következő, a statisztikán valós és hiteles? Valóban azokat a tippeket kapod, amit kiírok a statisztikában? Vagy van mismásolás a statisztikámmal? 100% hiteles, győztes, vesztes egyaránt benne van. Utolsó kérdésem, 4. Megbántad, hogy befizetted a tagdíjat a listára? Hát van az abszolút nem, hogy sikerült elírnom, igen. De tehát 100%-ban nem bánták meg, hogy csatlakoztak az átlevelezési listához. Hát, ha te még nem vagy feliratkozva a csakazx.hu az átlevelezési listájára, akkor szeretettel várlak. Itt láthatjátok visszamenőleg az eredményeket, ugye a korábbi videóban itt ezt szépen felvezettük, augusztus 25-től. A mai napig összesen volt nekünk egy pár mérkőzésünk azért,
Volt 3 hetünk, amikor mínusz sikerült termelnünk, -6, -11, -1,96, illetve pluszos hetek 1,2, 5,3, 2,8, 8,9, 15,4, 8,3, 9,5, félegység, 23,8 egység, 11,15 egység, illetve a héten még ugye hát ez nagyon kicsi a minta, egy nap, abból nagy következtetés ne vonjunk le, de jól indult a hetünk is, pluszban. Összességében 67,67 egység profitot termeltünk, augusztus 25-től november 24-ig, felkerekítjük november 25-ig, tehát az 3 hónap alatt, tehát havi 22 egység profitunk van. Ha szeretnél csatlakozni a levelező listához, akkor a www.csakazx.hu oldalon ezt megteheted. Úgy gondolom a havidíj, amit kérek érte, az eléggé elenyésző, az eredmények pedig magukért beszélnek, és ami a legfontosabb számomra az az, hogy itt közzé vannak téve a vesztes, nem csak a nyertes mérkőzések is. Ez egy hosszú távú műfaj, a sportfogadás, ha ebbre nem hobbiként, hanem bevételi forrásként szeretnél tekinteni. Vannak jobb-rosszabb időszakok, nálam sem minden mérkőzés nyertes, viszont ahogy láthatjátok, a legtöbb hetet azért sikerül szépen profitban zárnunk, úgyhogy összességében azt hiszem 3 hónap alatt közel 70 egység profit, az semmiképpen nem szégyenkezni való. A szorzók a Tipmix Pro-ról vannak kiírkálva, az alapján van minden elszámolva, úgyhogy mindenkinek elérhetőek ezek a szorzók. Papíralapon egy kicsivel alacsonyabb, mondjuk átlagban ilyen 7%-kal alacsonyabb a szorzó, de valami nem alacsonyabb, de vegyük azt, hogy 10%-kal legyen alacsonyabb a szorzó, akkor is 61 egység profit 3 hónap alatt. Úgyhogy köszönöm szépen, ha megnézted ezt a videót. Úgy gondolom a felhasználói visszajelzések magukért beszélnek. A statisztika valódiságáról úgy gondolom nincsen kérdés. A Bet Hustlersnél is egyébként vezetve van a statisztika. 37%-os ROI-t jelez ott is. Itt ugye október 7-től vannak fent a tippek, 112 mérkőzés volt eddig, 32% tárlati arány, 37% ROI-val, és jelzem, hogy náluk a kiértékelés mindig csúszik 3 napot, tehát a hétvége még ebbe nincs benne. Köszönöm szépen a figyelmet, sok sikert kívánok neked minden egyes fogadásodhoz, és csak az X.